Na gyerekek, ekkora jég, Peti, emeld meg. Azt figyelj! Azt figyeljen! Értetek, megemeljük, mert a kezem az nagyon durván. Fogd meg! Fogd meg! Aztán szóval ekkora jég. Igen, és ez a barom, ez nem fogta meg, és igen, eltört. Igen. Na, emeld meg! Hát és valahogy. Hát mert eldobtad, ilyen hülye vagy. Hát jó van, de fogom. És megfordítjuk. Ha van hordoltok nekünk, ennyire befagyott. Hát nagyon mulatgál. Megfordítva voltam, azt jó. Erre a videóra, jaj, azt a rohadt. Ha erre a videóra kigyűlik a 10 like, legalább. És akkor, iratkozzatok fel! akkor elkezdjük a bolyótás videót, vagy valami challenge-es videót, amit írtak kommentbe. Ja, amúgy Vagy amit akartak, azt meg fogjuk csinálni. igen. Úgyhogy 10 like, aztán jó van. De valami normálisokat írjatok, szóval igen. Igen. És hogyha feliratkoztak, meg lesz 10 feliratkozó, akkor Ja. megcsináljuk, amit írtok, de mondom, tényleg valami normálisat csinál, hogy írjatok ma. Szóval igen, sziasztok!